itt a Mikulás. Jaj, most keltél fel hajnalban? Jaj, hangosan bakerál. Elúsztok, gyerekek. Szia fura Mikulás! És innen kamerázzál. De ő ez a Mikulás. Jók voltatok ezek a gyerekek? Kopácsoljál már, csinálj már valamit. Jók voltatok? Oda ne. Mondjál egy verset nekem. Nati, ott a Mikulás. Mondjál egy verset. Egymás mellett látod. Nem. Mondjál egy Ez egy teljesen új Mikulás. Mondjál egy verset, mert Éneket, nem hamar kap semmit. énekelj valamit, kisfiam. Hamar, Éneked a mókuskát, azt tudod. hangosan. A Nem. Mikulás vagyok. Nem hiszed el, hogy én vagyok a Mikulás bácsi, csak hasonlítok a dédi papára. Hamar énekelj egyet. Hamar. Addig nem ad neked semmit a Mikulás. Ez ki ez a szép kislány? Leülhetek egy kicsit? Mikulás néni. Nati, ott a Ezt Mikulás. én a Nattikára akarom. Ezt. Nézd, Natika, mit Jó kaptál. kislány volt? Jó kislány volt, Jó igaz? kislány volt te? Kálmán. Ja, Azaz, hogy télapó! Azaz, hogy télapó! úgy. Te jó kislány voltál? Fura, hogy a Mikulás De is tud úgy hívják. Mi? énekelni, várjál meg, még Mondjál énekel. egy verset, mert nem kapsz semmit. Én nem mondom. Hát a Mikulás bácsi. Énekelj Te a jó mókuskát. kislány Na, voltál? ne Te is a Mikulás anyukáját. Te boszorkány. Te jó kislány voltál? Mondd, hogy énekel. Énekeld a Mikulás bácsinak, mert elverlek a bottal. Na énekelj már neki egyet, hamar túl leszel rajta. A mókuskát Gyerekek. énekelj. Együtt énekeljétek el. A mókuskát énekeld el. Ez az én nótám. Na mondjad, virágom, Kálmika. Na, te is énekelhet. Minden gyerek énekel a Mikulásnak. Na jó van, átadom neked az ajándékodat. Drágám, nehogy is nagyfiú, Itt énekelj. van. Tessék. Na, bezár a bazár. Ajándékod. Na, vedd el. Tessék. Hamar lezajlik, úgy látszik. Mit kell mondani? Köszönöm, Mikulás bácsi. A Guszt is kér És ajándékot. te jó kislány voltál? Igen. Nem Guszt voltál is jó. kér Te ajándékot. kapsz egy... Itt meg kaptok kutyakakit. Tessék. Akik rosszak, azok kutyakakit kapnak. Te is kapsz, mert te is rossz voltál. Kutyakakit. Nézd, amit kaptunk egy kutya. Helyes. Kapsz egy kutyakakit, itt van. Nekem nem kell kutyakaki Mikulás bácsi.